Érezted már valaha, hogy vannak emberek az életedben, akik annyira negatívak, hogy puszta jelenlétükkel kiszívják belőled az életerőt? Akikkel, ha találkozol, utána olyan üresség marad benned, hogy még a saját álmaidat is megkérdőjelezed. A vonzás törvényének egyik legnagyobb akadálya a környezetünk mérgező hatása. Ha hagyott mások lehúzzák a rezgésedet, lehetetlen megteremteni azt a bőséget és boldogságot, amire vágysz. Egy 5 lépéses védelmi rendszert adok a kezedbe, amivel nem csak kezelni tudod a negatív embereket, de szeretetteljesen el is tudod engedni azt, ami már nem szolgál téged. Amikor valaki bántóan viselkedik, kritizál vagy rád zúdítja a dühét, hajlamosak vagyunk magunkra venni. Azonnal megkérdőjelezzük a saját értékünket. De ez csapda. Mindenki a saját belső világát vetíti ki a külvilágra. Ha valaki tele van belső haraggal, félelemmel és önszeretet hiánnyal, akkor csak ezt tudja adni neked is. A legtöbb negatív ember valójában a múltban él. A félelmeik és a régi tapasztalataik irányítják őket. Amikor megpróbálnak lebeszélni az álmaidról, sokszor azt hiszik, hogy csak megvédeni próbálnak téged a csalódástól. Te ott is látod a lehetőségeket, ahol ők csak a korlátokat látják. Ne várd el tőlük, hogy megértsenek. Nem beszélitek ugyanazt a nyelvet. Hogyan védd meg magad abban a pillanatban, amikor a negativitás elindul feléd? Itt egy zseniális mentális játék, amit azonnal alkalmazhatsz. Amikor valaki kéretlen tanácsot ad, vagy azt mondja, ez őrültség, sosem fog sikerülni, a gazdaság romokban van, állj meg egy pillanatra, és tedd fel magadnak a kérdést. Vajon cserélnék ezzel az emberrel? Nézd rá az életére. Boldog? Sikeres? Kiegyensúlyozott? Ha holnap reggel felébrednél, és a tükörben ő nézne vissza rád, az ő anyagi helyzetével, az ő párkapcsolatával, az ő boldogság szintjével, elégedett lennél? Ha a válaszod egy határozott Isten ments, akkor miért fogadnád el az ő valóságát? Miért engednéd be a hitrendszeredbe az ő korlátait? Ilyenkor mondd ki magadban, és szigorúan csak magadban. Köszönöm a véleményed, de nem kérek ebből a félelemből. Vagy ha egy távolabbi ismerősről van szó, nyugodtan gondolhatod azt is, köszönöm, de nem kérek az életedből. Viktor Frankl, a holokauszt túlélője és a modern pszichológia egyik óriása, mutatott rá az emberi szabadság legmélyebb lényegére. Bárkit megkínozhatnak testileg, elvehetik mindenét, de egy valamit sosem vehetnek el tőle. A szabadságot, hogy megválassza a gondolatait. Senki, ismétlem senki, nem kényszerítheti az elmédet olyan gondolatokra, amiket te nem akarsz. Amikor valaki jön a világ vége hangulattal, a pletykákkal, a lehúzó energiával, használd ezt a mantrát. Értem, hogy te így látod, de ez nem része az én hitrendszeremnek. Te döntöd el, mit fogadsz el igazságnak. Ha ők hisznek a hiányban, az az ő dolguk. Te hihetsz a bőségben. Ha ők hisznek a rossz indulatban, te hihetsz a szeretetben. Utasítsd el a negatív energiát még a küszöbön. Ha valóban meg akarod tisztítani az életedet, hagyd abba a történet ismétlését. Mit csinálunk általában, ha megbántanak? Azonnal felhívjuk a barátunkat, az édesanyánkat vagy a párunkat, és elmeséljük. Képzeld, mit mondott, képzeld, mit tett. Minden egyes alkalommal, amikor elmeséled a történetet, újraéled a traumát. Újra és újra áldozattá teszed magad. Ezzel tartósítod a negatív energiát a saját meződben. Húzz határokat. Tekints az idődre és az energiádra úgy, mint egy pénzügyi befektetésre. Ha egy befektetés folyamatosan csak veszteséget termelne, és csak elszívná az erődet, folytatnád a befektetést? Nem szégyen nemet mondani. Nem szégyen ritkábban találkozni. Nem szégyen hamarabb elköszönni. A határok húzása nem önzőség, hanem az öntisztelet legmagasabb formája. Így tisztelheted meg azt a küldetést és azt a fényt, amit hordozol. Végül hogyan zárd le ezeket a kapcsolatokat anélkül, hogy a harag mérge benned maradna? A válasz? Gyakorold a megbocsátást. De értsd jól, a megbocsátás nem azt jelenti, hogy igazat adsz nekik. Nem azt jelenti, hogy újra közelengeded őket. A megbocsátás arról szól, hogy te felszabadulsz. A harag olyan, mintha mérget innál, és azt várnád, hogy a másik halljon bele. Ismerd fel, hogy ők csak azt tudják adni, amiük van. Tekints rájuk részvéttel. Képzeletben küld nekik szeretetet, de tedd ezt biztonságos távolságból. Mondd ki magadban. Megbocsátok neked, mert jobban szeretem magam annál, mintsem, hogy tovább cipeljem a terhedet.
Használd ezeket az eszközöket. Játsz a gondolataiddal, húzd meg a határaidat, és ami a legfontosabb, őrizd a békédet, mert az a teremtő erőt forrása. Ha készen állsz a változásra, írd le kommentben, az energiám sérthetetlen.